figyelmezteti Karakó 16-os vonalán lévőket, hogy egy picit lépjenek hátrébb. Most adja el, jöhet a 11-es, Futács tehát, Futács, és belövi! 2-0 az MTK-nak, Gróf a másik irányba mozdult, és ez már komoly előny. És Horváth Dávid szinte biztos, hogy azt kérdezhette, hogy mi a helyzet a másik mérkőzésen. Itt nagyon közel került a 3 pont megszerzéséhez az MTK. Futács 7 gólos most már a bajnokságban, és különösen a bajnokság hajrájában szerepel remekül.